A szervezet 2005-től segíti és támogatja a rászoruló családokat. Küldetésük közé tartozik a gyermekek felzárkóztatása, esélyegyenlőségük elősegítése. A nagy családosok, a fogyatékkal élők, a kisebbségek felkarolását vállaltuk magunknak. Első körben a helyi szinten próbáltuk ugye ezeket a társadalmi problémákat kezelni. Aztán rájöttünk arra, hogy nem csak azon a településen, ahol éppen jelen van a szervezet, ott van szüksége a segítségünkre. Így a kis térségben szinte minden településen megfordultunk már valamilyen programunkkal. A Nemzeti Együttműködési Alap pályázatán működési költségekre, valamint programok megvalósítására van lehetőség. Ennek a NEA pályázatnak van most az évzárója, illetve ugye a záró konferenciája. Ennek apropójából gyűltünk össze. Fontosnak tartom, hogy néha leüljünk és számot vessünk arról, hogy mi mindent csináltunk az önkénteseinkkel, mi mindent tudtunk megvalósítani. Szeretek mindig egy kis pikantériát belevinni a programjainkba, így előadókat is hívtam. Úgyhogy nagyszerű előadók lesznek a mai nap itt jelen, akik nagy-nagy szerencsémre kettő közülük oktatom is volt a főiskolán, úgyhogy imádom is őket hallgatni. Remélem a megjelenteknek is tetszeni fognak a programok. Évről évre több célt tűznek ki maguk elé, mivel bővül az önkéntesek száma. Az elmúlt években, hát összeszámolni se tudom, hány programunk volt és hány rendezvényen voltunk jelen. Ez a jelenlegi NEA program, ez igazából három alappillérre épült, ami számunkra fontos volt: közösségépítés, közösség aktiválása, a digitális világgal való megismertetése a hátrányos helyzetű családoknak, így köztük az e-sportot, ezt nagyon fontosnak tartjuk, és ezt a nevelésünkbe, a programunkba be is iktattuk, illetve ugye hosszú távú célunk a társadalmi integráció elősegítése. Kitanics Márk, klinikai pszichológus, a csoportdinamika sajátosságait mutatta be. Az előadások több témaköré szerveződnek, de alapvetően összekapcsolható az összes előadásnak az anyaga. Gyakorlatilag a csoportban való működést, a csoportok különböző fajtáit próbáljuk meg megközelíteni, mégis melyiknek milyen előnye, milyen hátránya van esetleg, illetve próbáljuk propagálni annak a lehetőségét, hogy mennyire protektív tényező tud lenni egy csoport, egy család, vagy bármi olyan közösség, amely egy kicsit felkarolja, támogatja és érzelmileg telítetté teszi a szemeit. A csoportfolyamatok kivételes teljesítményt váltanak ki, amelyek hatással vannak a tagokra. A csoportdinamika megfelelő alkalmazása pozitív eredményeket hozhat a működésben.